Tisztelt miniszterelnök úr! Közös alma máterünkből, az Oxford Egyetemről üzenek önnek, ahol matematika szakos hallgató vagyok. Ebben a videóban arról szeretnék beszélni, hogy miért zavar az a mérhetetlen arrogancia, amellyel ön kormányozza hazánkat. Természetesen senki sem tévedhetetlen, de valószínűleg önökön kívül kevesen lennének büszkék rá, hogy bevallottan olyan gazdaságpolitikát folytatnak, ami ellentétes a bevált nemzetközi gyakorlatokkal. És mindez különösen aggasztó akkor, amikor ez a politika recesszióhoz vezet. Olyankor, amikor a szűkebb régió országai és egész Európa jobban teljesít nálunk. Önt mindez nemhogy nem zavarja, de a recessziót okozó gazdaságpolitika kiagyalóját, a japán bébifenékről és agysebészetről hadováló Matolcsy Györgyöt ön nem kirúgja, hanem kinevezi a Nemzeti Bank élére, hogy ott tovább folytassa a rombolást. Matolcsy György már ténykedése első hetében kirúgta az MNB szakértőit, megrogyasztotta a forintot, és hülyeségeket beszél megállás nélkül. Miniszterelnök úr, én és diáktársaim azért tanulunk nap mint nap, mert hiszünk abban, hogy a világot észérvek alapján lehet megérteni. Éppen ezért hisszük azt is, hogy az országunkat komoly munkával kialakított, szakmailag elismert közpolitikákkal érdemes kormányozni. Az önök politikájáról, ami a szakértelmet megveti, a kritikus szakértőket és a nemzetközi szervezeteket magyar ellenesnek bélyegzi, már kiderült, hogy nem működik. Kiderült akkor, amikor a kirúgott IMF-hez mentünk vissza pénzért kuncsorogni. Kiderült akkor, amikor már a vezető konzervatív közgazdászok, sőt az ön előző kormányának miniszterei is kritizálták. És kiderült akkor, amikor az ön hazugságai ellenére egyszerre nőtt az államadósság, az infláció és a munkanélküliség, a mély recesszióról már nem is beszélve. Miniszterelnök úr, matematikusként tudom, hogy a számok nem hazudnak.